Apa ráadja Lilikére a badit. Ezt. Ide szeretném azt a kamerát. Apa ezt most rá fogja adni a kicsi lánykára. Nagyon poén lesz, készüljetek fel. Na, ekkora penge vagyok. Hát már a fején rajta van, érted? Kicsim, ne fogjad, köszi. Ecsém. Ja, ezt nem is így kell, azt anya nem így mutatta, ezt ahogy úgy mutatta, hogy... Ja, Istenem, anya elrontottam. Apa jól emlékszik. Jól emlékszik, de már elkúrta. Mi már megfogta? Aha. Ugye apának hamarabb kelj fel. Na, várja. Kuc. Mi az? Fogd meg az ujjacskámat? Na, de jó vagyok. Lilike betölti az egy évet, mire apa ráadja a badit. Dehogy? Most már rájöttem, hogy kell. Jaj, miért sírsz, kicsim, ne sírjál. Kérlek, ne sírjál. Apa most adja rád először, vagy mikor. Úgy fogd meg az ujjacskámat. Úgy. Nagyon jó. Lili és apa harca. Profi vagyok! Profi! Na? Lilikénk És még be se töltötte az első életévét. Rájött a pelenkája, hülyén lóg ki oldalt. Persze, te adtad rá ezt az oldalt. Nézd meg az én oldalamat. Nézd meg, ez milyen frankó. Nézed? Gyere, nézed? Nézed, ez milyen jó lett? Ezt te, itt te ragasztottad. Azt meg... Nem, ezt te, azt meg én. Hát, mindig az apa a legjobb. És majd a hozzászólásokban majd lehet mondani, hogy igen, apa a legjobb. Nem kell mondani, mert elbízza magát. Nem, az kell oda. Apa a legjobb. Gatyát is. Milyen gatyát is? Azt. Ezt ami? A nyuszifüles gatyát. Várjál, adom. Ó, ne csinálj belőle bohócot. Papi. Na jó. Na, tessék. Na, bújj vele. Nem bújsz bele. Jó, akkor majd én. Belebújtatom a kicsi lábacskádat, te kis babácska szerelmente. Te kis te. Hát ez meg mi? Mi ez? Apa keresi a Lili lábát. Nem, a lába megvan. Az dísze. Ó, Nem látod. Összezavar? Hát azt sem tudom, hogy hol van az előre. Hát a hátnak... Várjál, mert nem tudom, hogy hol a kiára. Várjál, mert címkét nem is nézte meg apa. Tudod, kislányom? Ja. Fordítva vette fel a szkafander. Miért? Kívül van a címke? Nevesd ki Nem, belül apát. az oxigénpalack. Apát nevest ki. Apát ne nevest ki. Nevest ki apát. Apát ne nevest ki. Nevest ki. Hoppá! Meg lehet nézni, milyen jól csinálja apa. Ja, az is, na, lényeg a gyerek, nem az, hogy Ez így van? csinálsz. Na, kicsim, bújj bele ebbe. Na? Apa vadászta a Lili lábát. És most egy mosollyal köszönjük meg apának ezt a nagyon nagy dolgot. Jaj, gyerek itt a kicsikébe, apának a... Majd szépen... Jaj, úristen. Nem, mert úgy ferde lesz. Nem baj. Jaj. Na most próbáljunk meg aludni. Hol vissza.